A képzés üzemanyag viszonyítok. Nézd a speciális videót, illetve megnézni vele a előző videót, a speciálisat, azt tudja, hogy az előző speciális videó az a Úrnaki ajándékot. És ez a speciális videó az, hogy így lesz, hogy ilyen játékot találtok. Nemrég kaptam Facebookban az egyik barátunk hozza a céget, ez a játék, ez a speckó, felszerelés hozzá. Na, ez is kötő. Szerint még, megnézem. Megnézem, szerint 6, 0 6 Még szerint kaptam 2006. Akkor kötő. Itt van Sonic, ez is Shadow, ez a Silver. Köszönjük Silvernek, valamit lehet csinálni? Hogy felemeli a dobozokat, és eldobja, meg mondjuk, hogy ilyen árammal csinál a földökre azokat, hogy felveszi és el tudja dobni. Előtt? Igen. Vagyis, hogyha rááll a dobozokra, meg ilyenekre, úgy így csinál egy ilyet, és így felemel, meg így, hogyha ugrik egyet, akkor így tud repülni, de ez is egy kicsi ideig. Na, itt van Shadow, és tökélet, azt mondom meg, és Sonic is. Na, itt van az előség, ezzel eltottam. És akkor itt mutatja, itt elejtel, itt motorról vezet, itt van így Sonic, így három mutat. És ugye nem tudom elmondani, ilyen, na, igen, na, Sonic, az All Stars Racing Transform, onnan nem néztem még. Jó! Itt van, ilyet, az az ahol hittem az is biztos. Jó, szépati van, ez itt tök menő. Ugye rajta a másik, és van ki, itt valamelyik eltegyen lehetőségeket. Kedvencem, Minecraft. Minecraft. Itt ez a kettő egy ilyen, ez itt egy barlangban van. Ez. Ott egy kamera. Az azt hiszem, hogy zombik panel, én is alig látom, ez is survival itt egy hegyen van éppen, de ez a egy joystick, ennél Herobrine szakállaton. Nem tudom kicsoda, Creeper, Malat, Notch, Boti, Zombie Creeper, Stonefasz, Gyémán Block. Az is egy Stonefasz. Zombie, Boti, ugye, ez már nem tudom mi, és ilyen a téle, de itt az Xbox 360, menő? Igen, tökéletes. Kapitány, ilyen. Na itt van. Ja, és még egy egy jó könyv. Kapjak olyan 4 paküzet. Jéééé. Hála?
Do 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 do.